Jól tudjuk, hogy ti vagytok ketten, akik itt álltok reggel 10 óta? Igen. Mire érkeztetek? Mit vártok ennyire? 4-es street. 4-es szít miatt keltetek korán, és merről jöttetek? Habáról. Fehérvártól nem messze. Akkor keltetek? Hát hajnalban. Hogy el vagyunk készülni, úgyhogy 5. Igen. Komoly vállalás a részletekről. Milyen élményekben volt eddig részletek itt? Azért nem álltatok itt parlagon, voltak eddig is programok, mennyire tetszettek ezek? Nagyon jók voltak, a kedvencük a néptánc fellépés. Igen. Az nagyon jó volt a néptánc. Ó, és hogyha lemegy a 4-es szét, utána mi a tervetek? Hát még kicsit körülnézzük, akkor végre megnézzük, hogy mi van. Igen, hogy néz ki az rész, aztán megyünk haza. Maradunk még. Srácok, az első kérdésem az, hogy milyen érzés Erdélyből újra és újra magyar színpadon fellépni? Van-e bármilyen hangulatbeli, bármi egyéb elváltozás a két oldalon való játszás között? Tulajdonképpen mi minden koncertre ugyanúgy készülünk, nekünk az, amikor embereknek játszhatunk, az mindig ugyanazt jelenti, ilyen értelemben nincs különbség. Nyilván két egyforma koncert soha nincs, két egyforma közönség sincs soha, de ez benne a szép, és nagyon-nagyon örülünk, hogy hétről hétre több ezer embernek játszhatunk, ez nagyon felemelő érzés a zenekarnak. Nekünk a színpad az otthonunk, úgyhogy igazából akármilyen színpadra elmegyünk, mi otthon érezzük magunkat, és nagyon hálásak vagyunk a közönségnek, aki eljön a koncertre, és velünk együtt énekel, végig hallgatja azt, amit mi szeretnénk üzenni az embereknek, elfogadják azokat az üzeneteket, amiket nekik ajánlottunk, és de nagyon hálás dolog ez, hogy emberek előtt lehetünk. A lényeg nem a helyszínekben van, hanem az embereknek való játszásban, és mindegy, hogy kik azok az emberek, ugyanazt szeretnétek nyújtani minden egyes alkalommal? Mondhatjuk? Abszolút, teljes mértékben igaz. Igazából nem csak a színpadon, hanem maga az, amikor a dalok megjelennek, akármilyen ilyen social felületen. Nekünk van egy belső világunk, amit megfogalmaztunk dalokba, és azt kitártuk az emberek elé, hogyha ők is azonosulnak, ők is átélték ugyanazokat az érzéseket, akkor én sokszor szoktam mondani, hogy lehet, hogy olyan dolgokat mondtunk ki, amiket más nem mer kimondani, és énekelve vagy koncertre eljárva együtt tudunk érezni, kimondjuk azokat a dolgokat, és akkor az úgy a legszebb dolog a világon, amikor úgy kimondjuk hangosan. Ha mesélek egy bornak, egy nagyon személyes indítatású dalnak tűnik nekem. Mi lenne, hogyha most nem egy bornak, hanem a budaörsi közönségnek kéne valamit mondani? Van-e ilyen bennetek egy koncert után, például most itt Budaörsön? Mit mondanátok nekik, ha nem egy bor lenne, vagy pont egy pohár bor mellett? Miről beszélgetnétek velük? Szerintem ugyanazokról az értékekről, amiket képviselünk a színpadon. A szeretet, a boldogság, a hovatartozás, az otthon szeretete, a család, hogy értékeljük egymást, szeressük egymást. Mi ezt próbáljuk átadni a közönségünknek, hogy amit a színpadon is mondtam, hogy milyen csodálatos világ lenne, hogyha tényleg levegő helyett az ember szeretetet lélegezne. Az egy nagyon szép dolog, és nem tudom, én mindig úgy vagyok vele, hogy vannak nehézségek, vannak olyan dolgok az életben, amikor az ember talán nem ért meg, nem tudja feldolgozni, vagy nem tudja elfogadni. Viszont mindig a legfontosabb az, amikor az ember a teli oldalát nézi a pohárnak, nem az üres oldalát. Mindig, tehát ugyanannyi energiaveszteségbe kerül az, amikor nem a negatívumra összpontosítunk, hanem azt az energiát, amit elhasználunk azzal, hogy a negatívumot felerősítsük magunkba, akkor próbáljuk pozitívra fordítani, hogy próbáljuk építeni önmagunkat, hogy legyünk pozitívak, hogy bízzunk önmagunkba. Szerintem ez a legfontosabb dolog az életben. És mi próbáljuk ezt valamilyen szinten átadni az embereknek, mi is küzdködünk nagyon sokszor vele, nekünk is megvannak a saját mélypontjaink, a saját problémáink, de nagyon büszke vagyunk magunkra, hogy elértünk arra a szintre, amikor úgy önmagunkat és egymást is befolyásolva valamilyen szinten mindig előre tudunk nézni, és ez a legfontosabb az életben, hogy fel a fejjel és mindig csak előre.
Tehát ez kell legyen mindig előttünk. A közönségemmel, hogyha le tudnék ülni ugye pohárból, vagy hogyha a közönségem akár egy pohárból lenne, akkor megköszönném nekik mindazt az áldozatot, hogy ugyanannyit utaznak koncertekre, mint mi, eljönnek a koncertekre, veszik a fáradtságot, és akkor úgy szemtől szemben el tudnám nekik mondani, hogy köszönöm szépen, hogy vannak, mert amúgy nélkülük ezt nem tudnánk megcsinálni, nem tudnánk ezeken a színpadokon játszani, nem lennénk együtt ennyire boldogak, és lényegében a közönség nélkül mi sem lennénk, úgyhogy én csak köszönetet tudnék nekik nagyjából mondani, úgyhogy ennyi. A 4 Street lenne egy érzés, mondjuk egy nappali séta, vagy egy éjszakai buszjárat, melyik lenne a kettő közül, és miért? Nekem valószínűleg egy éjszakai buszjárat lenne, mondjuk ez össze is függ a valósággal is, mert nagyon sokat buszoztunk éjszaka, de valamiért úgy tapasztalom, hogy például én személyesen tudok erre válaszolni, én mindig sokkal hatékonyabb vagyok, mondjuk este 10 óra után. Én elég későn fekvő, vagy korán fekvő, hogyha már másnapot veszünk, sokszor másnap reggel korán fekszem le. Valamiért nem a sötétség van nekem este, hanem este a fények mindig jobban érvényesülnek, valahogy így tudnék fogalmazni, és ugyanúgy, ahogy mondjuk most is ott vannak a csillagok, ahol mondjuk este lennének, csak nem látszanak, ugyanígy vagyok este, hogy azok a gondolatok, amikre nappal mondjuk nincs mondjuk esetleg időm átfuttatni, mert nagyon sok hétköznapi teendőm van, azok este, amikor mindenki alszik, amikor mindenki kicsit magába fordul, sokkal több időm van arra, hogy átgondoljam a napjaimat, átgondoljam a saját életemet, a körülöttem levőket is. Hét éve alakult a zenekar, és ez a kérdés az egyik legjobb kérdés, amit valaha feltettek nekünk, és én erre azt tudom válaszolni, hogy se egyik, se a másik, hanem egy éjszakai buszjáró után egy reggeli séta. Számomra ez a 4 Street zenekar. Egy olyan éjszaka után, főleg amikor Pesten szoktam lenni, mert akkor buszoztam éjszaka, egy olyan éjszaka után mentem haza a szállásra busszal, amikor jól éreztem magamat, amikor barátokkal voltam, amikor iszogattunk, amikor jól éreztük magunkat. Elvitt a busz egy darabig, és utána hazasétálva minden egyes gondolat, minden egyes pillanat eszembe jutott, ugye egy picit ilyen euforikus állapotban, talán készülve a másnaposságra, minden eszembe jut olyankor, úgyhogy igen, egy éjszakai buszjárat után egy reggeli séta. Ez számomra 4 Street zenekar. Ha a zenekar egyetlen dalszövegből lenne összerakva, melyik lenne a feje, melyik lenne a szíve, és mi hordaná ki lábon ezt az egészet? Úgy, ahogy egy koncert is felépül, mondjuk, hogy a repertoárunkra ránézzük, akkor nagyjából így egy testrész is, vagyis egy teljes emberi test alakul ki mondjuk abból, amit a repertoárra nézek. A koncert elejét mindig megalapozzuk, mindig olyan dalokra helyezzük el, mint például a Fordulj még, mint például az Állj meg, a Legyen úgy, mint rég mondjuk, amik nem azok a slágerek, amik csapon is folynak, de valahogy mind jelen vannak az életünkben, valahogy mindegyik nagyon fontos jelentéssel bír, a saját közönségünk imádja az összeset. Mondjuk a koncert 2/3-ánál jön a zenekarnak a szíve, mondjuk a Mesélek a bornak, és utána jön az, ami igazából mozgat minket is, tehát az agy mondjuk, ami mozgatja ezt az egészet, a közönséget is, ami megmozdítsa, az mondjuk a 10 éven át jelen esetben, a köszi, hogy eljöttél, a honnan jöttél. Úgyhogy én tényleg így a repertoár, hogyha így vizualizálom magam előtt, akkor az úgy tényleg úgy épül fel, mint tetőtől talpig. Nagyjából így tudnám hasonlítani. Én nem úgy fogalmaznék, hogy testrészekben, hanem én konkrétan a repertoárunkat úgy látom, ahogy megszülettünk, ahogy életre keltünk, hogy megszülettünk, gyermekek voltunk, tanultunk, bemutatkoztunk a világnak. Serdülőkor lázadtunk, lenyugodtunk, tapasztaltunk, tanultunk, és majd bölcsek lettünk, és a végén visszatekintünk, és büszkék vagyunk arra, amit elértünk. Tehát ez a mi repertoárunk. Hogy én például úgy vagyok az egész repertoárra, hogy én nem tudnám most meghatározni, hogy melyek azok a dalok, ami akár a repertoárnak az agya, vagy
törzse, meg a mindene, tehát hogy ezeket azért nem tudnám meghatározni, mert egyik dal szerintem nem működik a másik nélkül, mert mindig, amikor például akár egy kis koncerten kiveszünk egy-két dalt, és a repertoár megbomlik, én például érzek egy olyant a repertoárba, hogy úgy elvesztettem úgy a repertoárt, mert azok a dalok úgy egymás után, úgy az egész úgymond egy összcsalád, meg egy össz minden. Ha kiderülne a 4-es Street zenekarról, hogy valójában egy üzenet, amit egy távoli bolygónak küldünk, mi lenne ez az üzenet? Azt üzennénk, hogy üzenet a távolból, most már minden rendben. Nagyon jó. Várunk szeretettel, itt levegő helyett szeretetet lélegezünk. Van itt két hölgy, akit észrevettünk itt a nézőközönségben, akikről kiderült, hogy reggel 10 óta vannak itt az esemény kezdete óta, abáról érkeztek, hajnalba keltek, csak azért, hogy titeket lássanak, elváltva mentek mosdóra, nem mertek elmenni Lángosért se, nem akarták, hogy bárki beelőzze őket. Van-e kedvetek és hajlandóságotok találkozni velük? Teljes mértékben. Beszéltük, hogy ha lenne két kérdés, amit bármit feltennétek a zenekarnak, akkor nagyon szívesen felvennénk, úgyhogy adok egy mikrofont, és amelyik őtöképp kérdez. Jó. Ha egy szóval jellemezhetnétek a zenekart, mi lenne az? Család. Összetartás. Én is a családnál maradok. Én is a család. Hogyha egy napra egy másik ember bőrébe bújhatnátok, akkor ki lenne az, és miért? Őszintén én a hangmérnökünk bőrébe bújnék vele, hogy végre tudjon meghallgatni a 4-es. Én nagyon szeretem a zenekart. Szerintem, ha nem lennék benne a zenekarban, akkor valószínűleg rajongó lennék, és meghallgatnám egyszer a 4-es koncertet kívülről, előről. Nagyon Mert jó. ugye nekünk az abszolút nem adottik meg. Én Laci bőrébe bújnék. Lehet, meghallgatnám magam, hogy gitározok a színpadon. Én megnézném, hogy játszik a 4-es Street, felpakolnám a cuccaimat. Vagyis a zenekar cuccait, ugyebár lennék basszusgitáró. Lennék én is magamnak a ródja, felraknám a dobcuccaimat, és akkor ugyanúgy elrontottam. Felraknám én is a dobjaimat, és meg szeretném hallgatni egyszer a koncertet kívülről, vagy amúgy a másik fele, ami lennék, még leginkább egy elsősoros lennék, hogy nézzem meg az első sorból, hogy milyen, mondjuk lehet, nem pont az első sorban állnék, mert hátrébb egy picit jobb az akusztika, de hogy amúgy én is egy közönségnek a bőrébe bújnék, vagy egy embernek a bőrébe, hogy tudjam megnézni kívülről, hogy ezek a fiúk mit csinálnak valójában, meg az, hogy titeket milyen hatás érhet akár egy koncerten. Köszönjük szépen, hogy itt vagytok velünk! Én Lorival tudom, hogy milyen hatás érheti őket. Egy évvel ezelőtt volt a Budapest Parkban Simple Plan koncert, gyermekkori példaképeim. Az első dal, amit tanultam gitáron, az a Welcome to My Life volt, és Lorival 2 órán keresztül az esőbe álltunk a backstage kapujánál, úgyhogy voltak lyukak, és néztük, hogy akkor jönnek, nem jönnek, és a színpadmester kijött, és kérdezte tőlünk, hogy mi a jó Isten csináltok itt? Hogy hát most átléptünk a másik szerepbe, bement, mondta, hogy na jó van, várjatok meg, bement, hozott nekünk 2 pengetőt a gitárostól, meg az énekestől, és azt mondta, hogy na most már menjetek haza, jó? Ami után már 2-szer játszottunk a Budapest Parkba, úgyhogy azt a részét, nagyon-nagyon 4-es Street rajongó lennék én. Szóval van olyan hangszer, ami még szívesen megtanulnátok játszani? Én basszusgitározni szeretnék megtanulni, de meg is fogok szerintem, remélem, egyszer csak. Én dobolnék. Én hegedülni szeretnék, de amúgy szerintem meg is fogok tanulni. Szólógitároznék szerintem. Laci amúgy 4 fröccs után szokott szólógitáros lenni. Éreztem rajta, hogy... Köszönjük szépen!
évvel ezelőtt, amikor érkeztünk ide hozzátok,